Tisztelettel, sok szeretettel köszöntöm kedves nézőinket, és önök tudják azt, hogy ha engem látnak, akkor bizonyára a Tea délután következik, így esti órán talán ez a legjobb. Váradi Júliát nem kell bemutatnom, azt hiszem, ő gyakorta megjelenik mindenféle médiumban. Hát a nagyon gyakorta, mindenfélében nem, de... Mindenfélében nem, de ebben igaza van, valóban nem is lenne jó mindenfélében. Valamint Latky Jánost, aki inkább versei és... olykor előadó estje által lett ismert. Vajon mi lehet János véleménye arról, hogy nálunk a kultúra jó irányba fejlődik, vagy nem? Hát ez egy érdekes kérdés, nem tudom, hogy a vízgazdálkodástól kezdve, vagy mezőgazdaság jó irányba fejlődik, vagy nem. Nyilván jó irányba is, meg nem is, mindenféle irányba fejlődik. Már maga nekem egy picit a fejlődés is talán problematikus kifejezés, mert ez olyan elképzelés, nem egy picit vissza, mint hogyha lenne valami ideális állapot, ahová kéne fejlődni, holott szerintem minél burjánzóbb, vagy minél természetesen sokszínűbb, vagy minél több törekvést ölel magába, annál jobban jobb irányba megy. Ha minden irányba megy, akkor nagyon jó irányba megy a történet, mert hogy az én számomra legalábbis a kultúra az mindig is az életről szól, arról, amit élünk, tehát ezt egy valamilyenféle szintetizált szinten a művész összegyurmázza, összegyömöszöli, kifaragja, befaragja, szavakból kiönti, és hát az embereknek az élete az meg nagyon sokféle. Vagyis, hogyha sokféle irányba tud menni egy kultúra, már pedig tud, akkor jó irányba megy, és nyilván ezen belül már lehet aztán intézményi, politikai, ilyen-olyan szempontokból is szemlélni, de önmagában, legalábbis az irodalomban én azt tapasztalom, hogy nagyon-nagyon sok jó alkotó van minden generációból, és nagyon-nagyon sokféle az irodalom az egészen. Csak beavatottak számára érthetőtől, tényleg vannak sztárjaink, akiket sokan olvasnak. Én is nagyon örülök, hogy rengetegen olvasnak. A Facebookon volt olyan bejegyzésem, amelyet, és irodalom, tehát egy jegyzet, amit 1.800.000 ember lapjára jutott el. És hát nem csak a művészetre, mint kultúrára gondolunk, akkor hogy állunk vele? Hát a tőlem azt kérdezi Géza, hogy az, ugye az előző kérdés az valahogy úgy hangzott, hogy jó irányban fejlődik-e a kultúra, akkor itt többféle, vagy többfenekű a válasz, amit én erre adnék. Hát egyrészt, hogy mit értünk kultúrán, János is utalt rá, hogy oly sok minden tartozik ebbe bele, hogyha a művészetekre gondolunk nagyon szorosan, irodalomra, művészetekre, az egy egészen más világ, mint hogyha azt mondjuk, hogy a viselkedés kultúránk, a politikai kultúránk, a társadalmi érintkezési kultúránk, mert ott azért szerintem egészen más világokat látunk és irányokat. Ami pedig a fejlődést illeti, én is azt gondolom, hogy az nem egy jó kifejezés a kultúrára, mert a kultúra az nem fejlődik, vagy visszafejlődik, hanem az van, az önmagát újra és újra megteremti, illetve hát akik teremtik, azok létrehozzák. Én pessimistább vagyok Jánosnál, nem azért, mert azt gondolnám, hogy ne lenne elegendő, érdekes, vonzó, izgalmas dolog, amit a kultúra tárgykörébe sorolhatunk, és akkor most leginkább a művészetekre gondolok, az mindig van, és engem, mint kulturális újságírót ez nagyon fascinál, mert nagyon sok olyan helyzetet látok és találok, amiben hihetetlenül jól érzem magam attól, hogy lehet ezekkel foglalkozni. Ugyanakkor én úgy látom, hogy ha a mai Magyarországot nézzük, és azt kérte, hogy távolabbról nézzük ezt a dolgot, ha valaki most fölülről így ránézne erre az országra, és azt szeretné megállapítani, hogy a kultúra léte ebben az országban
mennyire van igazán jó helyzetben, akkor azt gondolnám, hogy erre a válasz az, hogy egyáltalában nincsen. Itt szerintem óriási nagy bajok vannak, és akkor, ha majd erre van igény, akkor én kifejteném, hogy, mire gondolok, de lehet, hát hogy most még nem tartozik ide. Elég sokan panaszkodnak arra, hogy valahogy az érintkezési formák, az egymással való társalgásnak a színvonala. Lehet, hogy a gyorsaság igénye miatt, de lehet, hogy más tényezők miatt visszafejlődést mutat. Most nem mondom, hogy a ősi társadalomnak talán nem is nevezhető hordakorszakba tartunk, de azért valahogy nem adjuk meg egymásnak a szükséges tiszteletet. Olyanok kívánnak tiszteletet, akik egyébként nem érdemlik meg, csak követelik, ami nem nagyon tiszteletre méltó tulajdonság, hogy követelnek ilyesmit. Ez vagy magától jön, vagy nem jön magától. De számos területen én nagyon jó etalonnak tartom a közlekedési kultúrát megfigyelni. Mm. És ami a közlekedésben tapasztalható, az tulajdonképpen azt mondanám, hogy az maga az ember, ahogy viselkedik. Hát én azt hiszem, hogy nem hasonlítanám a kultúra fejlődését a közlekedéshez. Sokkal földhöz ragadtabb dolog az, hogy az ember az autóban ül és szeretne valóban odaérni, akkor azt hogy éri el, hogy vágtat, és közben mindenkit lenyom és haragszik, sőt neki is megy, vagy pedig megvárja, kivárja a sorát és türelmes. Én nem itt látom a legnagyobb bajt, ami persze a beszéd stílusunk, az egymással való kommunikációnk színvonala az nagyon sokat romlott az elmúlt időben, ez tényleg rányomja a bélyegét a közérzetünkre, teljesen igaz, de én ennél azért nagyobb problémákat is látok, de majd, hogyha tényleg van rá igény, akkor el fogom mondani. János is akart valamit. Csak annyit, hogy a kommunikáció tekintetében ez egy érdekes dolog, mert hogyha így kultúra szerkezetileg nézzük, akkor azok a kis kocsmai kulturális műhelyek, ahol mindenki elmondta a tutit, most összeszakadtak egymásba a társasági oldalakon, és egy nagy kocsma kulturális műhely lényegült át az egész, és ott a, nem tudom én, a kétkezi munkásnak és az egyetemi professzornak ugyanolyan súlyú hangja van tulajdonképpen, mindenki beszól egy kommentben. Sajnos sokszor, vagy nem tudom, nincs egyenes arányosság sem, tehát némely igen intelligens ismerőseimnek a kommentelési kultúrája meglepően, hogy is mondja, hát nem kezdetleges, hanem kegyetlen, és akár a fordítottját is látjuk ennek, tehát hogy és nagyon, hogy is mondjam, felhergelt is, nyilván politikai indulatok miatt is, meg hát maga a járványhelyzet is szerintem egy olyan pszichotikai tényező, amit így nem lehet kihagyni, tehát az, hogy emberek be vannak dunsztolva a lakásukba, és nem nagyon emlékeznek már arra, hogy mit kell kezdeni magukkal, azon kívül, hogy van egy ilyen kicsi ablak, amin keresztül lehet harcolni, és akkor lőnek őrült módjára. Szóval ez nyilván nem egy természetes, vagy nem egy átlagos helyzet, és akkor ezt a, hogy mondjam, a terasz demokrácia meg is mutatta, hogy amikor lehetett menni a teraszra, akkor mindenki ment a teraszra, és de akkor ott legalább volt. Nem lőttek egymásra. És ott nem, hát a csuda tudja, hogy minél lőttek, de szóval megvan ez a furcsa közeg, a netnek ez a furcsa közege, ahol mindenki zseni, és senki nem az, hogy ki vagy te, és jó, hát lehet, hogy az éppen valaki, de lehet, hogy senki, lehet, hogy majdnem, vagy lehet, hogy a legjobb, az, pont tegnap tűnődtem az influencer szón, hogy ugye ez tulajdonképpen valaki, aki befolyásol, tehát hogy aki nem létrehoz, hanem terelget. Tulajdonképpen terelgeti nyáját az a pásztornak, egy digitális pásztor az influencer, aki véleményeket terelgeti, és ez tulajdonképpen egy szakma, az kell, hogy mondjam, sőt valószínűleg a legtöbbünknél jobban, a legtöbbünk anyagi helyzetén jobban fizetett szakma ez az influencer szakma, tehát hogy ilyen nagyon, nagyon speciális és érdekes mátrixok jönnek létre a digitális térben, ami ennek része ez a digitális hadviselés is. Na jó, akkor ez egyfajta nivellálódást jelent ez, csak az a kérdés, hogy,
hogy vajon az egyetemi tanár nivellálódik-e ahhoz, amit a rakodó munkás vagy a polc feltöltő szakember végez, vagy pedig fordítva? Hát, valószínűleg egy bonyolult történet, mert azért alapvetően ez nem a digitális korszakkal kezdődött, hanem ezzel az úgymond tömegek lázadásával, sőt, az is egy következmény volt, de minden előzmény és minden következmény, úgyhogy azért nagyon messzire nem mennék vissza, de amikor az úgymond piacgazdaságnak vagy kapitalizmusnak a célpontja nem az lett, hogy kiszolgálja a legexkluzívabb igényeket, hanem ugyanekkor a kérdés az, hogy mi az, amit mindenki megvesz. Mert ha mindenki megvesz valamit, ami nem túl drága, akkor lehet, hogy még beljebb van a cég, mint az extra árui valamiből, csak egyet vesznek, de az aztán ocskos drága. És ugyanígy, és akkor viszont az egész kommunikáció és reklámkommunikáció, termékkommunikáció, minden termék, a kulturális termékek is termékek, a kép, amit megfőst a főstő, a könyv, amit megír az író, az is termék. És akkor a termékek körüli kommunikáció is átalakult úgy, hogyha én csak azt a 20 kiválasztott ember célzom be, akik iszonyú műveltek és mindig eltartják a kisújjukat folyton, akkor ugye nem nyert a kommunikáció, mert az a több millió ember, aki esetleg megvenné. Szóval ez egy elég sokszintű és nyüzsgő, pesgő történet, az egyszer biztos. Ami a kisúj eltartást illeti, arról nekem más a véleményem egy kicsit, de Júliának talán... Én azért vagyok zavarban, nagyon nehezen merem elárulni, de elfogom, ha már most itt erről beszélünk, itt nektek, vagy maguknak, itt hármunk között elmondhatom, hogy én nem használom annyira ezt a digitális teret, ahogyan Lackfi János, aki tényleg látom, hogy valami elképesztő, hogy mit tud megmozdítani a kultúra iránt érdeklődők, de nem csak az ő, ez a jó benne, hogy nem csak az ő számukra. Tehát, hogy azt hiszem, hogy te azért ott élsz ebben a térben. Én erről elég keveset tudok, persze figyelem, mert azt gondolom, hogy ez a mai alapműveltséghez hozzátartozik, hogy az ember tudja, hogy mi történik a Facebookon, de én azért ezzel nem vagyok ennyire szoros viszonyban. Engem sokkal jobban foglalkoztat például az, említetted, hogy szóltál róla, hogy a járvány az nem kikerülhető. Az a tapasztalat, amit én most megszereztem többet magammal, gondolom, ami a COVID időszak alatt megtörtént, nagyon érdekes dolog szerintem, és akkor erre az előző kérdésre a válasz talán ebben benne is van részben, hogy az derült ki, hogy amikor be vagyunk még mindig nagy részben zárva a falaink közé, akkor is valami olyan erős igény támadt arra, hogy kultúrát fogyasszanak az emberek, hogy én szerintem soha ennyien filmet nem néztek, színházat nem néztek, hangversenyeket nem hallgattak, mert egyszer csak bejött a lakásba mindez. Ezt nem mondom, hogy jó, tehát félreértés ne essék, nem örülök annak, hogy a COVID ilyen rettenetes dolgokat művelt mindannyiunk számára, de ez a jelenség, ez nagyon elgondolkodható. Hát ez tényleg azt mutatja, hogy ez valami elemi igény, ez a fogalom, amitől az ember élete jobb lesz, vagy anélkül nem jó az élete. Tehát ezt nyilván te, mint író látod, én, mint újságíró nagyon érzem, de mint zene, meg színház kedvelő, meg én is sokkal többet kaptam, mint amennyit korábban. Nem ugyanazon a színvonalon, persze, mert nem élőben. Nyilván, így van, és tulajdonképpen az a fajta üzenet, ami a kultúrának mindig az üzenet, hogy nem vagy egyedül. Tehát, hogy van, akinek hasonló problémája, van, akinek más problémája van, van, akinek nagyobb, kisebb. Tehát, hogy ugye egy Csehov drámában, Sirályban ugye legalább 5 szinten nem értik meg egymást, senki se abba szerelmes, akibe kéne, és akkor a néző, aki vagy abba szerelmes, vagy nem abba, akibe kéne, az valahogy megtalálja a saját számítását, hogy akkor hol tudok én kapcsolódni.
És ez kiderült, tehát ez, amit így teoretice nagyon tudtunk, vagy hogy hát az irodalom igen életet ad, meg persze a képzőművészet is, csak bocsáss meg, rohanok, meg szaladok, meg de csinálom. De ez és akkor bezárult az ember a négy fal közé, és azt tapasztaltam, hogy olyan erővel tényleg ad életet az irodalom, tehát hogy én elkezdtem, nem férek a bőrömbe, ugye, és elkezdtem karanténszínházat csinálni, úgymond, ami annyit jelentett, hogy én üttem, kis mobilomat beállítottam, és élőben napi kétszer bejelentkeztem, és felolvastam a dolgaimat, meg köré meséltem, ahogy én szoktam. Néztem egy-kettőt ezekből direkt most, hogy fölkészüljek belőle. Érdekesen. Igen, és akkor, tehát, és az volt a döbbenet benne, hogy akkor ezt emberek, tudom én, Új Delhitől New Jersey-ig, Ljubljanától, Fiuméig, Udinétől, nem tudom, Salzburgig, Portugáliától, Görögországig, meg az egész Kárpát-medencében és Magyarországon, tehát emberek erre így rá kattantak, és minden videónak legalább 10-15 ezres megnézése volt, tehát én addig ugye egy olyan 100-120-150 alkalommal léptem fel egy évben, na most nyilván a Covid évében 30-valahány volt csak, de ezzel a 165 karanténszínháza alkalommal együtt, viszont azt lehet mondani, hogy soha ennyit nem léptem föl. Nem volt ott senki elvileg, de mégis sokkal többen voltak ott, mint ahányan ott lehettek volna, hogyha föllépek. És a legzavarba ejtőbb az nem is ez volt, hanem hogy utána az emberek megfogalmazták, ahogy az első ilyen nagyon ijesztő, meg ilyet periódusa véget ért az első karantén korszak, hogy egyszerűen nem is tudják, hogy hogy élték volna túl, ha én ezt nem csinálom. Ami nyilván egyfelől túlzás, másfelől meg, tehát az a döbbenet, hogy valami ilyesmit nyilván éreztek, ha írták, mert semmi módon nem kényszerítettem őket, hogy ilyeneket írjanak. Tehát, hogy a kultúra tényleg ad életet, meg lelki erőt, meg kitartást, meg állandóságot, meg egyfajta ilyen virtuális készfogást ebben az esetben a pixeleken keresztül. Erről jut eszembe, hogy vajon az Új Delhiben néző szintén nyilván magyar. Úgy mondjuk, hogy magyar, de nem biztos, hogy csak magyar. Ugyanúgy veszi-e a lapot, mint mondjuk, mit tudom én, Párizsban élő. Ugyanazt gondolja, én ugyanis valami olyasmit érzek, hogy minthogyha az a fajta kultúra, ami a nyugat-európai országokban honos és kiterjedt Észak-Amerikára, meg mondjuk Ausztráliára, az a fajta kultúra alapvetően különbözik attól, mint amelyik Oroszországban, Indiában, Kínában. Honos. Hát, és ez nem csak a művészetre vonatkozik, sőt, hát ezeken a hanem a viselkedésre, a napi szokásokra, a mindenre. Voltál te Kínában? Kínában nem. Én voltam Kínában színházban, operában, nem tudom. Operában nem voltam, de igen. Elnézést kérem. De voltam Kínában, és igen, hát egy kínai opera az egy... Hát nem, ültem az operában, és ott a színpadon egy óriási opera, tehát rengetegen, több ezeren. Előadás 4,5 óra. Előadás 4,5 óra, szörnyű megerőltető a munkájuk a színész, az előadóknak. Egyrészt ugyanak fölöltözve, hogy alig bírnak lépni, mert annyira súlyosak a ruhák, aranyokkal, meg nem tudom, mikkel kidíszítve. Nagyon látszik, hogy rengeteg munka a kikészítés, a fölöltözés, és akkor ilyen elképesztő hangokat hall az ember, amilyet Európában soha, és közben, mi alatt ezek a szerencsétlenek a színpadon, minden erejükkel, borzasztó nagy strapával előadják, amit előadnak, közben a nézőtéren rágógumiznak, köpködnek, hangosan beszélnek, telefonálnak, fölállnak, kimennek, visszajönnek. Kártyáznak is? Hát na, lehet, azt nem láttam hátam mögött. Mit csinál? Csak azt láttam, hogy az egész nézőtér megállás nélkül mobil, folyton mozog. Tehát ez például, ugye, ők meg nyilván nem értik, hogy mi miért vagyunk rohadt csendben, amikor nézzük a színdarabot. Vagy igen, meg hát így a 4 vagy 5 órás időt tartam is, ugye, tehát hogy más a kultúra fogyasztási szokás is, mert hogy oda élni mennek tulajdonképpen, míg mi azt mondjuk, hogy arra másfél órára, akkor bunkó, aki előveszi a mobilját, vagy nem tudom, akkor csönd legyen, meg minden, meg bekapcsolják ki a kellemes kikapcsolást önnek és mobiltelefonjának, és ott meg ez egy ilyen élőhely. Beszéltünk itt mielőtt a stúdióba jöttünk Gézával arról, hogy mi a különbség a kétféle kultúra között. Géza említette, hogy szerinte
a keleti régióban az emberek egymás közötti viszonya az nagyon más, mint mondjuk a nyugatiban, és hogy minden mögött valami titkot keresnek, nem mondják ki őszintén, mindig félnek, hogy a másik majd átveri őket, és így tovább. És nekem eszembe jutott, el is meséltem Gézának egy társasjáték, amit én az Egyesült Államokban ismertem meg, a gyerekekkel meg a barátainkkal ott játszottunk, voltunk egy-két évig ott, és a társasjátéknek az a neve, hogy Waterworks, tehát egy víz, egy teljes vízcsőrendszert kell felépíteni, nem ismered? Nem, nem. A csaptól, tehát a faltól a csapig, 7 kártyából, és a résztvevők kapnak kártyákat, a kártyák között vannak rontókártyák, vannak olyanok, hogy részből van, akkor azt nem lehet elrontani, vannak javító eszközök, stb. És az a lényeg, hogy te 7 kártyából minimum felépítsed ezt a csövet, a végén jöhessen a víz. És rakod le a kártyáidat Amerikában. Mindenki rakja, nézi, jaj, az már mindjárt kész lesz, na akkor adok neki egy rontókártyát, nehogy ő legyen hamarabb kész. Magyarországra hazajöttünk, első este a barátainkkal leültünk játszani, senki nem azt figyelte, hogy ő mikor jut el a csapig a faltól, csak azt, hogy tudja elrottani a másikét. Szomszéd csapja mindig zöldet. Tehát ez annyira jellemző különbség szerintem a mentalitásainkon, hogy azonnal rontani a másikét, és nem a magamét építeni. Egy történetem van, Berki Tamás nevét nem kell különösebben megmagyarázni, hogy és mint és ki ő, de panaszkodott sokszor, hogy ő idehaza játszik, és akkor azt látja, hogy nem figyelnek, és hiába kiteszi a lelkét, és mégis ott egymás között folyik közben a diskurzus, minden. Ő fogta magát, és kiment New Orleansba egy kis tapasztalatot szerezni. És ott valóban a legnagyobb sztárok léptek föl a füstös, és ott is egymás között játszottak az emberek, és alig figyeltek oda. Így, és akkor megnyugodva jött haza, hogy akkor minden rendben van, ez a dolgoknak a rendje. Azért egy valamit még talán érdemes megbeszélni, és a kultúránknak azért része, az valamelyest említette Júlia, a gyanakvás. Tehát én úgy látom, hogy az a társadalom, amelyik a bizalomra épít, az gyorsabban jut előre, mint az, amelyik a gyanakvásra. Igen. És ugyanakkor, mert hogy olcsóbb, igen, mert a gyanakvás társadalom kénytelen mindenhova őröket állítani, és az őrök őreit. És ugyanakkor az is igaz, hogy ez a bizalomra épülő, ez meg éppen a gyanakvásban fölnőttek számára nagyon könnyen sebezhetővé válik. Mert nem gondolják róla, hogy ő sebezni akar. Igen, Grillus Dani barátom mesélte, hogy jártak Finnországba, és akkor volt egy olyan, így mentek autóval, és aztán egy idő után már jött egy patak, és ott egy kisebb folyó, nem tudom, és ott csónakkal kellett átmenni, és ők beültek a csónakba, és átmentek, és akkor, de akkor nem szálltak ki a csónakba, hanem ott is volt egy csónak, azt a csónakjuk mögé kötötték, visszaelveztek vele, azt kikötötték, és akkor mentek a túloldalra, és akkor szépen kiszálltak, és akkor mondták a Daniék, hogy na de várjatok gyerekek, hát ezt a bonyolult dolgot, hát ezt mindenki így betartja, meg megtartja, meg nincs olyan, hogy mert mit tudom, én teszem fel, sietek baromira, oda kell valahova érnem, hát én a franc fogja visszavinni a csónakot majd, akinek 7 anyja van, és azt mondja, nem, azt mondják, hogy nem, mert ez úgy működik, hogyha nem viszed vissza a csónakot, akkor ott jön valaki, és az nem tud átjutni, érted? Jó, de értem én, de ha én nagyon sietek, nem, de akkor is figyelj, a csónak, az, mert mondom neked, hogy a csónakot vissza kell vinni, de hogyha én nagyon sietek, és nem érdekel, hogy ott kijön. Tehát úgy, hogy nem érdekelt, akkor ő nem tud átjutni, érted? Tehát akkor te nem lehetett, nem volt itt, és ez nyilván egy inkább békén hagyott, vagy kevesebb történelmi hullámzás meglátott, bár mondjuk a finneknek is volt azért egy-két nehéz pont az életükben, mint tudjuk. Meg nyilván egyébként azt jutott az előbb eszembe, hogy ez az északi-déli mátrix is egy érdekes skála, a kelet-nyugati mátrix is egy érdekes skála, tehát hogy nem lehet megmagyarázni, hogy mi van, ha valaki simlis, vagy mi van, ha valaki tojik az összes többi fejére, mert annyira régóta be van idegződve az, hogy hát így, ez így megy.
Balatonbogláron van egy hegy, ami egészen, majdnem egészen kinyúlik a Balatonig, ilyen vöröses sziklák vannak benne, ahol az út elmegy, és egy ilyen kis szentély van bevágva. Biztos ismerik, kedves vendégeink. Elég az hozzá, hogy egy rács fedi azt, és ott mögötte látható mindenféle ikon, meg szentség, meg ami kell annak, aki meg akar hatódni. És hogyha meghatódott, akkor nincs más dolga, mint hogy rá van szerelve a vasrácsra egy persely, és oda be lehet dobni a meghatódottságával arányos összeget. És ezen a persejen volt egy nagyon emlékezetes felirat egy időben. Így szólt. A persejt feltörni nem csak bűn, de nem is érdemes, mert naponta üríti a plébánia. Hát ez egy nagyon bölcs felirat szerintem, egyben praktikus is. Azért feltörték, mert biztos maradt benne 50 forint is. Akkor. Na jó, azért ennél súlyosabb kérdést tett fel Géza a műsor legelején, és én arra várok, hogy ezt erre válaszoljak. Lehet? Mi is erre várunk. Szóval azt gondolom, hogy ha arról beszélünk, hogy itt nálunk a kultúra milyen helyzetben van, akkor nem mehetünk el amellett, hogy egy olyan országban élünk, ahol van egyszer a lakosság, aki, mint az előbb már ezt leszögeztük, éhes arra, hogy különböző kulturálódási lehetőségekkel megkínálják, és azt azonnal magához veszi örömmel, és akármennyit el tud fogyasztani ebből. És akkor ettől teljesen függetlenül van a politika, ami viszont egyre durvábban nyúl bele ebbe a történetbe. Én az utolsó időben egyre erőteljesebben érzem azt, hogy így húzza ki a politika a kultúrát alólunk, mindannyiunk alól, ki mennyire van bekötve ebbe a rendszerbe, amelyiket most NER-nek neveznek. Aki nincs nagyon bekötve, az egy idő után úgy tűnik, hogy az teljes kultúra szőnyeget kihúzták alóla, és ezt tragikusnak tartom. Ez olyan messzire vezet, és én azt gondolom, hogy ezért egyszer majd az unokáink azt fogják mondani nekünk, ha még beszélnek velünk, de ha már nem leszünk, akkor meg egymásnak, hogy ezt miért hagytátok? Hogy lehet, hogy ebben nem tudtatok semmit tenni? Vagy jó, hát van egy ilyen tendencia, sokan ezt alaptendenciának látják, hogy csökkentjük a iskolázottságnak a mértékét azzal, hogy a korhatárt azt lejjebb szállítjuk. Nem törődünk azzal, hogy esetleg az oktatás színvonala is rossz lesz, és nem lesz korszerű az oktatás azzal, hogy rengeteg biflázandó anyagot... Hát meg a pedagógusok eltűnnek. Ezáltal könnyebb lesz irányítani az embereket, mert hiszen kevesen lesznek olyanok, akik majd provokatív kérdéseket tesznek föl, mondjuk. Most akkor most Júliára nézek, ő szokott provokatív kérdéseket föltenni. Szoktam. Én majd nem leszek akkor már valószínűleg, de addigra már kultúra se nagyon lesz szerintem, mert nem lesznek igazán egyetemek, vagy egyetemi képzés nem lesz olyan színvonal, amilyennek ahhoz kell lennie. Nem, csak ketté szakad. Lesz, továbbra is lesznek hát egyetemek. Milyen, de milyen minőségű lesz. És nem, és a három ember kezébe adják, vagy négy ember kezébe adják a színház, a film, a zene, és az irodalom, meg szórakoztatóipar teljes vertikumát, akkor az ember tényleg attól tart, hogy már itt nem nagyon van mit keresni. Most látok én egy nagy bajt, ami hasonló ehhez voltak éppen, hogy igen sokan olyanok, akik valamihez értő, képzett, saját területükön elismert szakemberek, elmentek nyugatra. Hát. És hiába vágyunk rá, hogy majd visszajönnek, a legtöbbjük nem jön vissza. 56 is egy nagyon nagy érvágás volt, amikor azt mondják durván 250 ezer körüli ember volt kint. Ma ennek a duplája vagy háromszorosa. Igen. És az, hogy egy országnak a
szabad így mondani, hogy ezek azért olyanok, akiknek úgy mondjuk népiesen, hogy vér van a pucájukban. Szabad ott maradnak. Mondani a televízió? Nem szabad, bocsánat, de tudják, mit jelent. Akkor vajon ez egy mennyi idő alatt kiheverhető veszteség? Hát egyébként meg szerintem ez egy, itt szerintem fontos kérdés, hogy hogyan nézünk erre a történetre rá, mert én nagyon sokat jártam amerikai-magyar közösségekben, ausztráliai-magyar közösségekben, angliai-magyar közösségekben, Genfben, stb. Isztambulban, és azt láttam, hogy itt nagyon komoly, te mondjuk egy amerikai-magyarnak tehát, hogy mi akkor is magyarok vagyunk, így ránk esik az égből, hogyha nem akarunk. Tehát itt gyakorlatilag mindenki magyar beszél, ránk esik a jókai könyv, ha nem vigyázunk a fejünkre. Neki viszont az a szombatjába kerül, meg a vasárnapjába kerül, hogyha még egy magyar vallási közösségnek is tagja, hogy beül a gyerekkel az autóba, két óra oda, két óra vissza, vagy másfél óra oda, másfél óra vissza. Ő maga szervezi sokszor ezeket a mindenféle animációkat, ő maga tanít akár benne, tehát még készül is, és összekürtöli, összeszervezi a többieket, akiknek hasonlókorú gyerekeik vannak, akkor a szülők is nyilván ott fognak maradni, mert nem fog még egyszer visszamenni másfél órát, hanem megvárja a gyereket. Ez és az akkor egyházak, ott is magyar egyházak. Magyar egyházak iskolái is, de teljesen civilek is vannak. Frankfurtban is voltam ilyenben. Arra mondod, hogy a magyarság tudatot erősítik ezáltal? Hát vagy? Igen, meg hogy egyáltalán. Tehát, hogy ők mennyi, tehát rengeteg időt és energiát áldoznak a sajátjukból arra, hogy megtartsák a gyermekeiknek a nyelvet, a kultúrát, amit csak tudnak belőle, akár pályáznak is. Tehát, hogy az lenne jó, vagy szerintem az izgalmas, hogyha nem úgy tekintünk, mert ugye ez a jaj, kitántorogtak, ez persze mindenképp fájdalmas, stb. Ja. Ott látták a jövőjüket, de hogy igazából csinálunk néha egy ilyen videót, hogy valaki énekli, hogy kicsi magyar, gyere haza, oké, de mi van, ha ő nem, az embereknek nem lehet, te ide menjél, te oda menjél, az óvodában meg lehet mondani. Nyilván egy személyes történet, rengeteg ilyen sztorit hallgattam végig, valaki elmondta, hogy miért ment ki. És nem volt egyszer két egyforma, és nem volt olyan, ahol én úgy, hogyha egy kicsi empátia van bennem, ahol én azt mondhattam volna egy ex-katedra, hogy de neked ide kellett volna menni, vagy akkor miért nem mentél inkább Új-Zélandra, vagy miért nem Prágában kötötték ki, hát hogy az embereknek megvan az élete sorsa. Viszont, hogyha úgy nézzük, akkor vannak ilyen hídfőállásaink rengeteg helyen, és hogyha ott nem, mondjuk nem jön közben a megosztottság, vagy nem jár hozzá esetleg akár a politika is a megosztottsághoz, hogy ezek kapnak pénzt, azok nem kapnak pénzt, és így tovább, akkor ebben óriási erő van felhalmozódva, ami többé vagy kevésbé talál felénk utat, és egy nagyon-nagyon jó modellt láttam, hallottam Vietnámban például, hogy megrendezik rengeteg vietnámi tanul külföldön, és ott, hogy mondjam, olyan erősek a kötelékek, hogy mihelyt, tehát ugye egyrészt a nagyobb családok, a szegényebb ágaiknak, a gyermekeinek a mondjuk amerikai tanítatását megfinanszírozzák például, de amint elkezd valamit keresni, vagy kap egy ösztöndíjat a srác, rögtön küldi haza a saját családjának, vagy a szegényebb ágának a családjának. Tehát egy ilyen nagyon-nagyon erős történet van, és ebben kapcsolatosan, meg ezért hálából, meg egyáltalán, minden évben egyszer rendeznek egy nagy összvietnámi összejövetet, és oda mindenki, a legkőgazdagabb amerikai vietnámi, meg aki éppen összegyűjti csak a repjegyet haza, az is hazajön, és ott a legnagyobb sztárok lépnek föl mindenféle kulturális szinten, tehát nyilván van popkultúra, meg mit tudom, egy kis felolvasás, nagy felolvasás, közepes, és egy ilyen elképesztően a jambori lesz abból, hogy hoppá, mi vietnámiak az egész világon mindenhol vagyunk. Ahelyett, hogy mi meg valahogy nagyon fejlett a panasz kultúránk, de erre büszkék is vagyunk, és hogy jaj, menjen, elmentek, és ez igaz, és fájjon a szívünk, meg vélezzen, meg minden, de akkor mi lenne, hogyha egyszer csinálnánk egy ilyen nagy jamborit, hogy gyerekek, gyertek haza Budapestre, és akkor tánca, az egyiknek van táncház, a másiknak sramli, a harmadiknak glezmer, a nem tudom. Csak ez nem elég, tudod, mert az a baj, hogy ezek az emberek, ha egyszer hazajönnek jamborizni, az szuper lenne,
de a tanár attól nem lesz itthon, és nem itthon tanít. Az orvos igaz, nem lesz persze. itthon, és nem itthon gyógyít. Persze, de az is biztos, hogy ezt mondták a vietnámiak, szóval hogy azért ez nem csak egy ilyen, hogy mondjam, szemkiszúrás, vagy ilyen vakújparaszt történet, hanem azt mondták, hogy ott nagyon-nagyon komoly üzleti kapcsolatok, meg egymás segítése. Tehát ott, ahol barátság alakulhat ki, már pedig egy ilyen helyen alakulhat ki, akivel én letáncoltam egy délutánt, vagy akivel én jót dumáltam a sarokba két sör mellett, és ő itt él, én meg ott élek. Szóval, hogy azok a kapcsolatok megmaradnak, és azt mondták, hogy még akár anyagilag is kimutatható lenne, ha bárki ilyen statisztikákat készítene, de hogy alapvetően tényleg ez a találkozások, amiknek az égető hiányát egyébként pont egy ilyen járványidőszakban átérezzük, hogy azok eszméletlen sokat tudnak hozzáadni, akár egy teljes kulturális szcénához. Szokott politikus. Lenni ilyen össz-magyar találkozó hát szervezik. Vannak, igen, meg vannak magyar szervezők. Nagyon szép, csak nem nagyon... mondja meg a helyzetet. Igen. Azért az, nem mehetünk el mellette, megoldás, hogy ennyi ember nem is mondtam, csak hogy nem is mondtam, csak hogy szerintem a kapcsolati hálónak az elevenen tartása, azt szerintem fontos, nagyon fontos, abszolút, mert és szerintem ez egy szemlélet, hogy most jaj, szegények oda kerültek, vagy hogy ott is van egy haditámaszpontunk, mondjuk. Tehát azért ez hogy sokat, nézünk rá? Ezek a támaszpontok igazán olyan nagyon sokat nem érnek, mert ők ott beleolvadnak, jó esetben hasznos tagjai lesznek annak a közösségnek, amelyiket választották. Nyilván. És igaz, hogy összetartanak olyan értelemben, hogy na akkor egy magyar est, vagy tudom én, de annak különösebb hatása nincs a fejlődésükre. Nekem hol volt az Durbanben volt, Dél-Afrikában. Egy ember, aki ott különböző vendéglő és hasonló, tehát egy ilyen hogy idegenforgalmi vállalkozó volt, ha úgy tetszik, és amikor szó esett róla, akkor azt mondja, hogy de hiszen a Petőfinek az apja is kocsmáros volt, várjál csak egy pillanatra, elővette a Petőfi kötetet, fölolvasta, és nem tudta végigolvasni, mert megkönnyezte magát. Így van, meg egyébként akkor mondok egy másik, egy konkrét példát, amit teljesen szinte véletlenek hoztak létre, hogy Tóth Sándor, aki az egyik legnagyobb ilyen kávé gurúja Magyarországnak, kávé világbajnok is volt, meg minden, szóval ez az új hullámos kávé kultúrának az egyik nagy alakja, és hihetetlen ízesen tud erről beszélni is, kávé szomülié, ha volna ilyen fogalom, és ő hát mindenféle terroárokat keres, meg olyan kávét, tehát hogy ő nem csak úgy gondolkodik a kávéban, hogy kimegy a piacra, a nagybanira, és megnézi, hogy na mit hoztak a zsákokkal, hanem hát rengeteget utazott is ennek utána, meg a jó termő talajokat, meg vidékeket deríti föl a kis különböző ültetvényekkel jó kapcsolatot ápol, és talált valami nagyon jóféle kosztarikai kávét, és nagyon, azt mondja, na hát ez jó, és olyan furcsa, hogy elkezdett levelezni avval az emberrel, aki ennek az ownere, vagy nem tudom én mi, és kiderült, hogy az illető írta a harmadik, negyedik e-mailben, hogy ő egyébként magyar bányainak hívják, és akkor szóval folytatjuk magyarul. Tudjuk, hogy mindenki magyar. És akkor kérdezik, de várjunk, nem állt meg itt a sztori, tehát ezt arra mondom, amit fölvetettél, hogy na de mi hasznunk ebből nekünk, és mi hasznunk ebből nekik. És azóta, és egyébként az volt az egész sztoria, az is nagyon érdekes, hogy Kosztarikában a halászatban tevékenykedett, csak annyira féltékenyek voltak a kosztarikai halászok, hogy mindig elsülyeztették a hajóját, úgyhogy aztán megunta és kivette az összes pénzét a hajókból, és vett egy kávéültetvényt, és akkor az egyik, mint azt hiszem Géza vagy Béla Dűlő, most hogyha hallgatja, akkor bocsánat, ha rosszul mondom, de az egyik fiáról nevezte el az egyik legjobb ültetvényét. És azóta már egyébként vannak bányai kávéhouse-ok Budapesten, mert hogy a Sándor megtalálta, elkezdtek iszni, és akkor ki is ment, ő is jött haza, stb. Is. Tehát elkezdődött egy felfedezte a minőséget, elkezdődött egy üzleti kapcsolat, és nyilván azon az alapon nagyon valószínű, hogy egy kosztarikai random kávéültetvény tulajdonos nem jön Budapestre legjobb kávézókat létrehozni, mert hát ez egy nagyon érdekes, egzotikus, távoli kapcsolat. Neki viszont ugye ő is a Petőfi kötetét, ha csak gondolatban is, de levette és könyvbe lábadt a szeme,
és ebből lett konkrét. Tehát, hogy most én nem akarok semmit megoldani, mert se közgazdász nem vagyok, se ilyen most olyan modelleket nem tudok nektek, vagy önöknek elővonultatni, csak hogy én azt hiszem, hogy azért ezek a barátságok, amik így határon túl létrejöhetnek, és minél több kontakt, és minél több, és minél inkább meg tudjuk becsülni egymást, és tisztelni az egymásnak a múltját, meg azt, hogy ő kiment oda, és megcsinálta magát, nem sikerült megcsinálni magát, de tartja magát. Szóval, hogyha így meg tudjuk becsülni egymást, akkor ezekből jöhetnek létre ilyen networking dolgok, és hát kapcsolati háló, Barabási Albert óta tudjuk, hogy kapcsolati háló az egész világ, és ezek fontos dolgok, és kultúra teremtőek is. És hogyha két kultúra találkozik, és hogyha az amerikaiak úgy jellemzik a magyarokat, hogy ők azok, akik, azt hiszem ez közismert, a forgóajtóhoz később érkeznek, mint te, de hamarabb mennek ki belőle a túloldalon, akkor ez bizony nem csak dicséret. Szégyenletes. És hát ez egy nagyon fontos felvetés, amit János mond. Abszolút egyetértek azzal, hogy erre is érdemes koncentrálni, hogy mit lehet abból kihozni, abból mit főzzünk, amink van, de hangsúlyozom még egyszer, hogy ennek semmi köze ahhoz, ami itthon nem marad. Tehát az a hiány, ami azáltal keletkezik, hogy ezek főleg fiatal szakemberek elhagyják Magyarországot, és ami ezáltal itt nem jön létre, az egyszerűen felfoghatatlanul nagy hiátus, azt gondolom. Úgyhogy ez mindentől függetlenül, még egyszer mondom, hát nagyon tehát az érdekes gondolat, hatás, az egész Kelet-Európát érinti egészet, hogy megnézzük most csak úgy vesszük, hogy hol vannak az ápolók Kelet-Európából, hát Nyugat-Európa időseit és ápolják. Nyugat-Európából hol vannak? Hát, ott vannak a románok, a magyarok, és tehát, hogy szóval, hogy ezek ezek a vákumhatások, meg az, hogy mindig... Szóval azért erről nem gondoskodni egy országnak, hogy ezek a legfontosabb emberek, most például az egészségügy dolgozó itthon maradjanak, vagy a tanárok itthon maradjanak, vagy az egyetemi emberek itthon. Szóval ez szerintem annyira nagy bűn, és olyan tragikus, hogy ez a két dolog nem tud egyensúlyba kerülni. Ők ott kint el vannak, persze, szuper, hogy ott vannak, hozzanak haza sok érdekes történetet, és segítsenek anyagilag is, és legyenek jóban azokkal, akik itt maradtak, de felejtsük el ezt, mint egyenlítő tényezőt. Jó, hát ezek a kapcsolatok nyilvánvalóan a kulturális kiegyenlítődésnek is a meleg ágyai, tehát létrejönnek valamifajta kiegyenlítődések. Persze, nagyon szuper. De az a kérdés, hogy a kocsma szintjén jön létre ez a kiegyenlítődés, vagy pedig a színház szintjén. Igen. Tehát ezt azért jó lenne valamilyen módon befolyásolni. Én tudom, hogy közöttünk a nagy influencer az éppen János, úgyhogy... Influenzáld, légy szíves. Influenzáld. Akiket hát, kell. Szerintem tényleg arról van szó, hogy az ember, ha neki lát, és próbál olyan Magyarországot teremteni, amit ő szeretne, akkor tehát a saját hatáskörében azt abszolút megteheti. Tehát én is arról szól az én Facebook oldalam, mert mindig mondja, hogy, és igaz, hogy a Facebookon mennyi szenny, meg kamu információ, meg uszítás, és tényleg van. De hogyha az ember csinál egy olyan élő helyet, és tudom én, van 90-valahány ezer követőm, ahol az irodalom visszaalakul kommunikációvá, és akkor azt írják az emberek, hogy de jó itt lenni, meg hogy itt szélcsend van, és akkor néha persze betörnek a trollok, és akkor ott, amin már hazaáruló, meg kommunista, meg fasiszta, meg minden, mert hogyha az ember egy címkét ráaggatnak, akkor megvannak azok a figurák, akik erre harapnak meg. Lehet, hogy egyébként egy nagyon derék ember, és a munkahelyén rendes. De csak hazamegy, és akkor egy kicsit kiúszulja magát, és ez jól esik neki. Ugye. Ez egy ilyen történet. De ettől eltekintve ezek inkább ugye a rendszer nehézségei, mert demokratikus rendszerbe betör a szmötty, tehát időnként csőtörés van. De hogy amúgy a hétköznapokban az emberek békésen egyrészt fogyasztanak kultúrát, és nem csak az én dolgaimat, persze az önmel, mivel ez az én oldalam, az én szövegeim vannak fenn, de nagyon sokszor felteszem, annyira jó a kortárs magyar irodalom, de tényleg a 20-asok is, meg a tényleg hát a nagy klasszikus, élő klasszikusok is, felteszek mások szövegeit, és akkor nyílnak ki a
történetek, mert itt nem föltétlen mindenki olyan, hogy ilyen nagyon elvetemült olvasó, hanem hát látott valami, egy tetszett neki, akkor még egyet, akkor úgy is, akkor szépen beeltetjük, mint ez a kapudrog effektussal, hogy így figyelj, szippancs már bele, ez jó, és akkor ugye egy idő után meg már dependencia alakul ki, és visszaalakítani kommunikációvá az irodalmat, nekem ez ilyen nagy mániám, tehát hogyha egy szöveget fölteszek, akkor általában zárójelben fűzök hozzá egy-két kérdést, hogy akkor tényleg minden, ugye a nosztalgia jelsz, hogy régen minden jó volt, és akkor mikor volt az a régen, mert akkor még régebben, vagy az őskorban, hogy mikor volt jó, és akkor nagyon mindenki elmeséli a kis történeteit, hogy neki mikor volt jó, vagy akkor még fiatal volt. Hogy van időd ezt minden olvasni? Hát ugye ezek érdekes dolgok azért, tehát amikor valaki leírja a kis sztoriait, akkor hát átfutom, szóval azt nem állítom, hogy ez mindent mindig teljesen, de azért átfutom az érdekesebb sztorikat, hát szóval ezek nagyon, ezek izgalmas dolgok, meg engem ami is izgat téged, az élet. Igen. Én úgy gondolom, hogy a kedves nézőink is figyelik manapság ezeket jobban, mint korábban, különösen Laci János blogjait látom, szeretik. Hogy kell valami Facebook oldalt létrehoznom. És várakozással tekintenek nyilván önök is Váradi Júlia új Facebook oldalára. Ezért ígérjük, hogy ha ilyen lesz, akkor erről röviden tájékoztatni fogjuk önöket. Köszönjük szépen azt, hogy eljöttek, és ilyen köszönjük jó beszélgetésben részesítették kedves nézőinket, és magam is nagyon jól szórakoztam. Úgyhogy ezért nem is várok semmi fizetséget, ellenben nem szép jó éjszakát kívánok mindenkinek. Köszönjük. Köszönjük szépen.